Sziasztok! Ez itt a Planet Zoo kiegészítőket bemutató sorozatunk. Ha gondolkozol azon, hogy bővítenéd a játékot valamelyik kiegészítővel, de nem tudod, hogy melyikkel, akkor nézd meg ezt a sorozatot. Ebből megtudhatod, hogy melyik kiegészítő milyen pluszt ad az alapjátékhoz. A mai részben a 2022. október 18-án megjelent alkonyat csomagot mutatom be, aminek angol neve a Twilight Pack. Ezzel a kiegészítővel a fejlesztők a manapság olyannyira felkarolt Dracula mítoszt próbálják előtérbe hozni állatkerti szempontból. A kiegészítővel kapunk 5 új állatot, több mint 200 új elemet és egy új karrierrészt, amely az 1377-ben első Lajos magyar király engedélyével épült erdélyi Törcsvárba repít minket, amit manapság az író Bram Stoker által kitalált Dracula kastélyának neveznek, holott az égvilágon semmi köze nem volt ahhoz a személyhez, akire alapozva van a Dracula mítosz. Térjünk is át az állatokra. Az első állat, amit kapunk, a mosómedve. Vonatkozik? Vásároljon mosómedvét! Hangzik el a sörgyári kapricióban. Eredetileg Amerika lakója. Kanada, az Egyesült Államok és Mexikó vízközeli vidékein fordul elő, illetve Észak- és Közép-Amerikában bárhol, ahol emberek élnek. Amerika egyes részein veszélyeztetett, mert gyakran ütik el az autósok. Ami a nevét illeti, táplálékát valóban tisztogatni szokta. Szereti vízbe mártani a kezébe kerülő élelmet, ami állítólag nem azért van, hogy megtisztítsa az ételt, hanem inkább csak megszokásból vagy kényszercselekvésből, régebben ugyanis a faj rendszerint a vízből szerezte a betevő falatot. A medvékhez semmi köze nincs, téves neve egy német fordításból ered, a németeknél ugyanis szokás volt olyan állatcsoportokról elnevezni az újabbakat, amelyekkel valamilyen hasonlóságot véltek felfedezni. 1934-ben betelepítették Nyugat-Németországba, és azóta jelentősen elszaporodott. Jelenleg a terjeszkedés központja Nyugat-Németország, a Mosel völgye és az Eifel-hegység, a Benelux államok és Franciaország keleti vidéke, de a hajdani Szovjetunióban is megtelepedett. Ahol megjelenik, nagy pusztítást képes okozni a madarak közt, melyeknek tojásait ellopja. További érdekességekért nézd meg az állatbemutatók 45. részét. A következő állatunk a vörös róka, amely a rókák legismertebb és egyúttal a Vulpes-nem legnagyobb termetű faja. Az egyik legelterjedtebb szárazföldi ragadozó. Rókabéka vagy békaróka? A valódi kutyaformáktól a nappali fényben látható tojásdad alakú pupillája, lapos szembolti íve és aránylag kicsi felső tépőfogai különböztetik meg. Míg a kutyák inkább csapatokban élnek, addig a vörös róka inkább magányosabb. Az emberek általában írtják. Mint a többi vadállatot, betegségek terjesztőjének, emellett a házi szárnyasok tolvajának tekintik. Sokan mégis kedvelik, mert pusztítják a termény kártevőit is. Megtaláljuk az északi sarkkörtől egészen a mediterrán vidékekig, Közép-Amerika és Észak-Afrika néhány részén át, beleértve a nagy ázsiai sztyeppéket is. Óriási elterjedési területe miatt a vörös rókának 50 alfaját különböztetik meg. A fiatal ősztől a bogarakig minden állatra vadászik, de elfogyasztja a dögöt is. Fő táplálékai az egerek és pockók, de megfogja a mezei és az üregi nyulakat is. Nem csak a földön fészkelő madarak tojásait fogyasztja és fiókáit eszi meg, de a repülni tudó madarakat is képes becserkészni. Ha a szükség ráviszi, jól úszik, ezért a vízimadarak fészkei sincsenek tőle biztonságban, még a kotló hattyúkat is megfogja. A kisvuk is nagyon szerette tást. A vörös rókáról többet tudhatsz meg az állatbemutatók 47. részében.
A következő állatunk a vombat, vagy más néven csupaszorrú vombat, amely egy erszényes emlős és a vombatfélék családjába tartozik. Ez a növényevő faj Ausztrália és Tasmánia nagyobb erdőségeiben honos. A vombatok szükség esetén könnyen másznak fára és úszni is tudnak. A hátsó részük pajzsszerű, sok benne a porc és a csont, a bőr pedig megkeményedett. Ezt a pajzsot otthonuk védelmére használják. Például, ha valami be akar mászni az odújukba, egyszerűen visszafordulnak a bejárat felé és eltorlaszolják a lyukra vezető utat. Táplálékuk elsősorban kemény, szívós levelű fűfélékből áll, de kiásott gyökereket is szívesen fogyasztanak, és akár hónapokig is kibírják víz nélkül. Fogaik és karmaik alkalmasak védekezésre is, de erre ritkán használják. Érdekesség, hogy a vombat beleiben keményebb, vastagabb és lágyabb, rugalmasabb szakaszok váltják egymást. Ezen szakaszok ritmikus összehúzódása kockaformájú székletet eredményez. Többet tudhatsz meg róluk az állatbemutatók 48. részében. A következő állatunk a csíkos bűzösborz, amely nagyon elterjedt Észak-Mexikóban, az Amerikai Egyesült Államokban, kivéve Alaszkát és Kanada délebbi felén. Elsősorban éjjel aktív, a nappalt föld alatti üregekben, fák odvában, sziklahasadékokban tölti. A felnőtt hímek nyáron egyedül élnek, télen pedig több nősténnyel is megosztják odújukat, csupán kedvességből. A csíkos bűzösborz végbélnyílásának két oldalán szimmetrikusan elhelyezkedő bűzmirigyekben termelődő olajos, kénes folyadéknak állítólag olyan szaga van, mintha fokhagyma, rothadókáposzta, valamint égő toll és gumi keveréke volna. Érdekes dolgokat szagolhatott, aki ezt meg tudta így határozni. Mások szerint a szag a legrondább csatornabűzre és dögszagra emlékeztet. Ezt a különleges parfümöt akár 4 méterre is el tudja spriccelni. Először figyelmezteti ellenfelét, mégpedig úgy, hogy hátsó felét felegyenesítve felé fordítja, dús farkát felemeli, fügyszerű hangot hallat és mellső lábaival topog. A bűzös folyadékból egyszerre nagyjából 15 ml-nyi áll az állat rendelkezésére, és ezzel 7-8-szor tud spriccelni. A bűz hetekre beveszi magát bőrbe, szőrbe, ruhába. Amikor ez az önvédelmi parfüm a levegőbe kerül, azt még 1-1,5 kilométer távolságból is meg lehet érezni. A csíkos bűzösborz az állatbemutatók 49. részében került bemutatásra. Ezzel a csomaggal együtt érkező frissítés tartalmazta az új teráriumokat is, amelyekben azóta több kiegészítővel megjelent faj tartható. Így ebben kapott helyet az utolsó állatunk, az egyiptomi gyümölcsdenevér, vagy más néven nílusi repülőkutya. Bár nílusinak nevezzük, korán sem csak a Nílus vidékén honos, hiszen Észak-Afrikán kívül a Közel-Keleten, Anatóliában és Ciprus szigetén, sőt Ázsia egyes vidékein egészen Pakisztánig előfordul. A repülőkutyafélék közül ez az egyetlen faj, amelyik előfordul Európában. Európában is csak Ciprus szigetén él.
Cipruson az 1970-es években még elég nagy kolóniái voltak, de mivel rájárt a gyümölcsültetvényekre, vadászni kezdték. Mára csak kis, maximum 20 egyedből álló kolóniái élnek a szigeten, bár normál esetben hatalmas lélekszámú kolóniákat alkot. Egy-egy kolóniában akár 9000 egyed. A közepes testű repülőkutyafajok közé tartozik, de még így is a legnagyobb faj az európai denevérek közül. Teste szürkésbarna, hasoldala világosabb. Amikor széttárja szárnyait, elérheti a 60 cm-es szárnyfesztávolságot. Ez a faj állítólag azon kevesek egyike, amely kommunikációját a telep meghatározott egyedei felé irányítja, nem csak égbe kiált, hát ha valaki meghallja. A gyümölcsevő denevérek többsége nappal aktív. Látásuk és szaglásuk segítségével könnyedén megtalálják táplálékukat. De a nílusi repülőkutya éjszaka ultrahangradarral tájékozódik. A Rosettus fajoknak egyedülálló módon a gyümölcsdenevérek között ilyen bioradarjuk van, még ha nem is olyan kifinomult, mint a mozgó célpontra vadászó kis denevéreké. A tudomány ekolokációnak nevezi ezt az ultrahangradarral való tájékozódást, amely azon alapszik, hogy az állat saját kiáltásainak vízhangja alapján méri fel a környezetét. A nílusi repülőkutyáról is többet tudhatsz meg, ha megnézed az állatbemutatók 46. részét. Minden itt említett résznek a linkjét megtalálod a leírásban. Most pedig lássuk az előre elkészített épületeket, amiket kaphatunk ezzel a kiegészítővel.
Ez volt hát az alkonyatcsomag, amelyben megjárhatjuk az erdélyi Törcsvárra hasonlító remekműnek nevezhető építményt, és az eredetire enyhén hasonlító tájt. Aki teheti, annak ajánlom, hogy látogasson el Törcsvárra. Nézze meg élőben is. Mivel az itt látható vár csak félig van elkészítve, ha valaki elkészíteni teljes egészében, kérem ossza meg velem is. Ne felejtsd el, hogy légy feliratkozva a csatornára, ezzel nekem is kedvet adsz a folytatáshoz. És nyomd meg a like gombot, ha tetszett a videó. Kommentben írd meg a véleményed erről a kiegészítőről, írd le, melyik a kedvenc állatod az itt felsoroltakból. Csatlakozz az Éjmadár Nightbird Discord szerverhez, ahol megosztjuk egymással az építéseinket, fotókat állatokról, és nem utolsó sorban beszélgetünk egymással. Olvas híreket a planetzoo.hu oldalon, ahol Pajor Krisztián, afrikai nagyvadkövető és jómagam osztunk meg híreket a nagy állatvilágról. Köszönöm, hogy megnézted! Legyen szép napod!